Ez itt az új Xiaomi Scooter 5 Pro, ami az új 2025-ös 4 tagú Xiaomi roller családból a csúcsgép a Max alatt található egy szinttel, de szerintem ez az igazi árérték bajnok, és a legtöbbeknek talán a legjobb választás. 1000 wattos teljesítmény tud, 25 km/h-val képes menni, és 22,4 kg, szóval biztosítást nem kell rá kötni. Elő dupla teleszkópos, hátul pedig rugós felfüggesztése van, 10 colos kerekeken gurul, és elő dobfék, hátul EABS fék megoldással, és nagyon egyszerű vezetni, kezdőknek is ideális lehet. Van mobilos összekapcsolhatósága is, fényszórók elől és hátul, index és 60 km-es ígért hatótáv. Ez egy igazi mindenes városi roller 230 000 forintos listáron. Szerintem pont ilyenre gondol az átlag vásárló, hogyha rollert vásárolna a városba. Érdekel, hogy milyen? Kezdjünk! A Xiaomi egy rolleres rendezvény keretein belül mutatta be néhány héttel ezelőtt a Scooter 5 termékcsaládot a Margit szigeten, és volt szerencsém mindegyiket kipróbálni. És én úgy vagyok vele, hogy az idei felhozatalból ez a Pro modell a legjobb választás, árérték arányban, úgyhogy ezért ezt kértem el tesztre. Kicsomagolás ebben a videóban nem lesz, mert összeszerelve dobtam be a csomagtartóba a Xiaomi-nál, de egyébként szinte teljesen összeszerelve érkezik a dobozban. Csak a kormányrudat kell felcsavarozni rá, ehhez egyébként adnak csavart és szerszámot is. A dobozban még a töltőt, illetve a kézikönyvet fogod megtalálni a rolleren túl. Hogyha ezek megvannak és a guminyomást is beállítottad 50 PS-ére, akkor készen is áll a roller a használatra. Na de, így néz ki, hogyha össze van rakva, messziről teljesen felismerhető, hogy ez egy Xiaomi, és pontosan úgy néz ki, mint amire az emberek 90%-a számít, hogyha elektromos rollerre gondol. A Scooter 5 Pro szürke színt kapott, anyagát tekintve pedig szénacél ötvözetnek mondja a gyártó, ami könnyebb és strapabíróbb, mint a sima acél. Az látszik rajta, hogy alapvetően városban van tervezve ez a konstrukció, eleve a rollert használók nagy többsége városban közlekedik vele, de van első és hátsó lengéscsillapítás is, így nem jön zavarba akkor sem, hogyha egy kicsit terepre merészkedünk vele. De nézzük meg közelebbről. A kormányrúd magassága nem állítható, viszont jó hosszú, én 193 cm vagyok, nekem teljesen jó a mérete. A kormányrúd szélessége 59 cm, a markolat pedig bordázott gumi, jól tapad és nem is csavarodik. Mindkét markolatban van egy-egy index, mely előre és hátra is világít. Bal oldalon van a fékkar, ez könnyen finoman jár, pedig bóvdenes megoldás. Mind a két féket ez üzemelteti, az első fék dobfék, a hátsó pedig EABS. Van még bal oldalon egy csengő, illetve az index gomb is, ez könnyen elérhető helyen van hüvelykujjal. Középen van egy kis kijelző, ez mutatja a sebességet, a töltöttségi szintet, valamint vannak rajta visszajelzők is, például az indexnek vagy a fényszórónak. Középen van egy kis gomb, ezzel lehet a rollert bekapcsolni, módot változtatni, vagy bekapcsolni a világítást. Ennek mondjuk biztonságosabb helye lenne valamelyik markolat mellett, mert hogyha menet közben módot váltanál, vagy bekapcsolnád a lámpát, akkor ugye el kell engedni az egyik kezeddel a kormányt. Jobb oldalon pedig egy dolog van, a gázkar, ami hüvelykujjal üzemeltethető és nagyon finoman, könnyen adagolható. Ha megnézzük a kormányrudat szemből, itt van egy fényszóró is, ez egyébként egészen erős és jól megvilágítja az utat, este is bátran lehet vele közlekedni, remek a vetítési képe. A kormányrúdon van egy kis akasztó is, amire bevásárlószatyor akasztható például. Lejjebb pedig a gyors kioldós mechanizmus, amivel pofon egyszerűen összecsukható a roller, és mivel csak 22,4 kg, így a szállítása is még egészen barátságos. A zárómechanika alatt van még egy prizma is, illetve itt oldalt található a töltőport egy gumifedlap alatt. Lejjebb haladva a teleszkópos felfüggesztést találjuk, ami a kisebb úthibákat egészen jól képes csillapítani, biztonságos úttartást kínál, de azért a rugóútja nem túl nagy, valóságban 1-2 centi körüli. Az első fék pedig a kerékagyban van, sima bóvdenes dobfék. A gumiknak van némi mintázata, így nedves aszfalton is kellő tapadást biztosít, egyébként 10 colos kerekekről van szó és 60 mm-es szélességük van.
Van elől egy sárvédő is, ami jól jön nedves úton. A taposó felület is egészen nagy lett, már 18 cm széles és 60 cm hosszú, és bordázott gumiborítást kapott, így kényelmes rajta állni, és egyáltalán nem csúszós. A két 45-ös lábam simán elfér rajta. A roller hasmagassága egyébként 10 cm, a terhelhetősége pedig 120 kg. Hátul a hátsó keréken szintén van egy sárvédőnk, és ezen van a hátsó lámpa, ami féklámpaként is funkcionál. Látható, hogy a hátsó felfüggesztés is kapott csillapítást, ami jól dolgozik a kisebb úthibákon. A kerékagyban pedig maga a motor található, ami 1000 wattos maximális teljesítményt képes leadni, és EABS-es motorféket biztosít. Van kipörgésgátló elektronika is, nedves, csúszós úton sem engedi kipörögni a kerekeket, hogyha hirtelen nagy gázt adsz. A roller egyébként IPX5 fröccsenés elleni védelemmel van ellátva, szóval nedves úton lehet vele közlekedni, de felhőszakadásban vagy komoly esőben nem érdemes használni. A vázban található az akupak, ez egy 48 voltos 10,2 Ah egység, amit szuperbiztonságosnak mond a Xiaomi, van fejlett BMS, ami kezeli az aksi állapotát, megakadályozandó a meghibásodásokat és az esetleges tűzeseteket. Ezzel az aksival 60 km-es hatótávot ígérnek a Scooter 5 Pro-nál, ami azért eléggé optimista. Azt a Xiaomi 15 km/h tempóval mérte 75 kg-s emberrel egyenes úton. Én 85 kg vagyok, mindig a max sebességgel, tehát 25 km/h-val közlekedtem, és így a gyakorlatban körülbelül 35-40 km reális. Ez a napi ingázáshoz azért bőven elég tud lenni. A töltő egyébként 122 wattos, és a teljesen lemerült aksipakkot 9 óra alatt képes teljesen feltölteni. Van a rollerhez mobil applikáció is, ez már a jól ismert Xiaomi Home. Ez a kezdő oldalon mutatja a becsült hatótávot, igaz, egy kissé optimistán, a töltöttséget és az éppen kiválasztott üzemmódot. Itt le lehet zárni a motort, így védve a lopástól. Ilyenkor, hogyha elkezdi cibálni az ember, akkor villog és mindenféle sípoló hangot is kiad, hogy felfigyeljenek rá. Van egy csomó beállítási lehetőség is, valamint az útvonalak és a fogyasztás, valamint a hatótáv is követhető vele. A megtett utakat utólag is meg lehet nézni egy táblázatban. A beállítások között pedig van automatikus fényszóró vezérlés, vagy akár állandó hátsó lámpa bekapcsolhatóság, vagy kipörgésgátló bekapcsolhatóság, illetve az energia visszanyerés erősségének a beállítása. Ez utóbbi ugyanis a mozgási energiát vissza tudja forgatni az aksiba, így még 1-2 km nyerhető vele, hogyha bekapcsolod. Ilyenkor a gázkart elengedve nem vitorlázó módba lép, hanem motorfékkel fékez, ennek az ereje is állítható 3 szintben az appból. Ezen felül minden fontos adat lekérhető a járműről az applikáción belül. Na de, mutatom is, hogy milyen vele menni. Hosszan kell nyomni a bekapcsoló gombot, kiválasztani a kívánt módot, és már lehet is vele csapatni. 3 mód van. Van sétamód, akkor 6 km/h-val képes menni, normál mód ilyenkor 20-szal, és sportmód, akkor pedig megkapjuk a 25 km/h végsebességet. A rollert meg kell lökni, lenyomni a gázkart, és már meg is indul. Megnéztem a szokásos helyeken, macskaköves, betonos úton, a tisztolos kerekek és az első-hátsó felfüggesztésnek köszönhetően egészen kellemesen rugózik, de azért a kormányra a rezgések elég erőteljesen átjönnek, és a rugóút sem túl nagy, így a nagyobb kátyúk kerülendők. Egyébként van némi hangja is a rugóknak, hogyha nagyon felült a kerék, ilyen csattanó fémes hang. Viszont nagyon stabil, gyerekjáték a kezelése, ez a roller tökéletesen alkalmas kezdőknek, nulla tapasztalattal. A gyorsulása is nagyon kellemesen épül fel, semmi hirtelenség. A 85 km kb. 5 másodperc alatt fel is gyorsítja 25-re, ahol szoftveresen le van korlátozva, és ez igen jó érték. Ha a sima aszfalton, tökéletes úton nyomjuk, akkor pedig aztán végtelenül kényelmes, laza utazásban lesz részünk. Ilyenkor kicsit kár is, hogy 25 a vége, mert azért érezni rajta, hogy bőven tudna még hova gyorsulni. A kipörgésgátló viszont nagyon biztonságos oldalra van programozva, hogyha rossz úton mész, akár keresztbordákon, akár macskakövön, állandóan elveszi a gázt, mert fél a megcsúszástól. A felvételen láthatjátok, hogy nyílgázon vagyok, és macskaköves rázkódás miatt folyton 25-ről ilyen 20-ra veszi le. De nyilván ez kikapcsolható, érdemes lehet csak nedves úton bekapcsolni a TCS-t. 22%-os emelkedőn is képes felmenni, állítja a gyártó. Megnéztem a szokásos 20%-os emelkedőt, és a 85 km még pont fel tudja vonszolni. Bár ez egy városba rendes utakra tervezett roller, de azért a dupla futómű miatt képes enyhébb terepre is merészkedni. Megnéztem kavicsos, gödrös úton, és azért ezt képes volt abszolválni, ilyen körülmények között sem ijed meg,
bár eléggé felütt, de mint mondtam, azért ez nem egy terepre tervezett roller, a rugóút is rövid, és a gumi mintázata sem életbiztosítás laza talajon, így ezt városban kellene használni, amire viszont kiváló. A fékek specifikációjáról már beszéltünk, most nézzük a használatát. Az egyfékes rendszer egyébként megint csak az egyszerű vezethetőség mintapéldánya, nem kell két külön fékkart üzemeltetni, a roller magától tudja, hogy mennyi fékerőt kell az első és a hátsó kerékre tenni. Nagyon jól adagolható, lineárisan épül fel a fékteljesítmény, nincsenek ilyen ijesztő, hirtelen betékezős pillanatok. Hogyha 25-ről behúzzuk teljesen, biztonságosan és gyorsan megáll, szóval teljesen korrekt. Lejtőn lefelé gurulva sem fogy el az ereje, mindig meg lehet vele állni. Annyi, hogy nyilván bovdenes, szóval egy kicsit nyúlik azért a fékkar, és teljesen be kell húzni gyakorlatilag a markolatig, hogyha full fékerőt akarunk, viszont egyébként nem kell hozzá kifejezetten nagy erő. Egy ilyen rollerhez ez a fék több mint korrekt, és a fő szempont a könnyű irányíthatóság volt, ez látszik az egész rolleren. Nos, ez volt a Xiaomi Scooter 5 Pro teszt videója, 229.990 forintos listáron kínálja a gyártó. Ez egy teljesen jól használható, rendkívül könnyen irányítható, stabil és minőségi roller lett, amivel azért szinte minden útkörülmény között normálisan lehet közlekedni. A Max modellnek 40 000 forintos felára van, a motor és a fék, illetve az első felfüggesztés az teljesen ugyanez, cserébe egy kicsit szélesebb a kormányrúd, egy kicsit nagyobb a taposó, valamint hátul egy helyett 2 rugó van, valamint 3 órás gyorstöltést is tud, viszont a gyorstöltőt azt eleve külön kell megvásárolni hozzá, emiatt én nem hiszem, hogy érdemes többet rászánni. Az olcsóbb, sima Scooter 5 az pedig 180 000 listáron, viszont cserébe egyrészt gyengébb a motorja is, valamint nincsen hátsó felfüggesztés, amivel azért sokkal rázósabb lesz az úthibákon. Szóval ez a Pro szerintem a leginkább ideális választás, és nincsen igazából kifejezetten gyenge pontja, és ismert márka szinte minden második roller Xiaomi az utakon, szóval tudjuk róla, hogy megbízható, és mivel ennyi fut belőle az utakon, egyrészt az alkatrész ellátás is nagyon jó, valamint az összes szerelő ért hozzá. Részemről ez egy igencsak ajánlott roller bárkinek, aki ebben az árkategóriában nézelődne és aszfalton használná. Nyilván ennyi pénzért külföldről rendelve lehet jobb rollereket is kapni, viszont cserébe jobban aggódhatsz, hogyha valami probléma lesz velük. Nektek mik a tapasztalataitok a Xiaomi rollerekkel? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett vagy hasznos volt a videó, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tesztekre. Köszönöm szépen a figyelmet még egyszer, viszlát a következő videóban, ciao.